Szeretettel köszöntöm Kemény Dávidot, ifjúsági olimpikonunkat. Dávid, legutóbbi interjúdban azt mondtad, hogy az álmod, hogy a FISZEK ifjúsági olimpián komoly eredményt érj el. Ez most teljesült? Ez így van, én is üdvözlök mindenkit. Ez a FISZEK ifjúsági olimpia, ez Máltán lett megrendezve, és 400 méter síkfutásban sikeresen hoztam az első helyet, ennek nagyon örülök. Az egyik oka, hogy ez egy nem mindennapi eredmény, a másik az, hogy előző nap egy 800 méter síkfutásban ugyancsak elég csúnya véget ért a versenyzésem a számomra. Ez egy kissé elkeserített, és hát lelkiekben nem voltam teljesen a toppon a másnapi 400 méter döntőben. Így aztán még egy kicsit hát számomra értékesebb ez az eredmény. Hát ide hogy is lehet valójában kijutni? Tulajdonképpen a KIDS-en keresztül, így ez a Katolikus Iskolák Diák Sportszövetsége, és amin a KIDS-en bárki részt vehet, ugye aki katolikus iskolába jár. Most van itt egy főszervező úr, aki engem is hívott már tavalyi évben, de sajnos a nevezési határidő után így nem tudtam elmenni, ezért idén mindent meg lett téve annak érdekében, hogy én kijussak ide, ez már jó előre. És tulajdonképpen ahhoz, hogy kijusson ide, majdnem bárki, mert jó eredményt kell hozni mind a KIDS játékokon, mind diákolimpián, tehát kettős elvárásnak kell, hogy megfeleljen az ember. Nekem ez szerencsére sikerült, és hát egy új egyéni rekorddal gazdagodva nyertem meg a 400 métert. Mi ez a rekord? Ez 50,03 másodperces időeredmény. Rengeteg érem van itt az asztalon. Melyikre vagy a legbüszkébb? Most speciálisan 6 érmet emelnék ki, illetve még azt hozzátenném, hogy országos bajnoki címem nincsen, tehát nincsen országos aranyérmem, ezért különleges még ez az ifjúsági olimpiai cím. Hát elsősorban ez a bronzérem, ez az egyesületi pályafutásom legeslegelső érme, amit sikerült mindössze 2 edzésből összehoznom. Majd itt van ez a bronzérem, ezt az idei Magyarországos bajnokságon 400 méter síkfutásban szereztem. Illetve, még szeretném hozzátenni, hogy 3 év óta nem álltam országos dobogón. Az ezelőtti országos érmem ezüstérem, ez a legjobb országos helyezésem, 4 próba 14 éves korosztályban szereztem. És hát ugye a FISZEK máltai érmem, amire most a lehető legbüszkébb vagyok. És ő volt egy brazil srác, akivel mentem végig, teljes mértékben ugyanazt a tempót, illetve lépést, tehát ezt lehet is látni a képen. És hát elég meglepő volt, mert bírta végig. Ez egy kicsit zavart, mert én meg nem bírtam, és a végén így meg is előztek. De ez még csak az elődöntő volt, meg volt a döntő szerencsére. Arra tartalékoltál. Húha, ez pedig a szabadidőben veszélyes sportokat űzöl? Nem tilos ilyenkor, amikor versenyre készülsz, vagy versenyen veszel részt az extrém sport? Extrém sport. Most 5 méterről leugrálni, és nekünk nem volt annyira extrém. Tehát ugye többen ugráltunk, és nem is gondoltuk, hogy ez bármilyen veszélyt jelentene ránk. Speciál nekem az volt a veszélyes, hogy az utazás előtti napon én meg lementem edzésre, és 2 bemelegítő kör után gyakorlatilag már járni nem bírtam. Valami becsípődött a hátamban, vagy nem is tudom, mi volt a probléma. És hát elég nagy gondba voltam, hogy mit is fogok csinálni én a versenyen, amikor járni nem bírok, nem hogy futni. Ezek a érmek. És ebből a 3-ból te elhoztad az elsőt. Amikor ezt fotóztad, akkor még csak álom volt, ugye? Hát akkor még mindössze a
800 méter síkfutás elődöntőjén voltam túl. Így, így tulajdonképpen még valóban csak álom volt, mert még az se volt tulajdonképpen biztos, hogy bejutok a döntőbe. A magyar zászló, ugye mindenki zászlóval állt fel a dobogóra, ez nekem nagyon tetszett. Sajnos himnuszt azt nem játszottak. Ismét egy magyar ezüstérem. 800 méter női síkfutáson. Hányan voltatok Magyarországról? 10 összesen, 3 kísérővel, tehát 7 versenyző. Ez elég gyenge. Budakesziről csak te? Budakesziről csak én. Ez elég gyenge létszám. Mégpedig azért is, mert a következő nemzet nagyjából 50-en volt, tehát az is 5-szöröse a miénknek. Ennek ellenére több érmet hoztunk, mint ahány versenyzőnk indult, tehát 8 érmet hoztunk, ebből csak 3 aranyat, tehát azért meg aranyérmek egyharmadát az én. És hát ugye jövőre Magyarországon lesz ez a rendezvény, minél több ember kellene ide. Már így elhatároztam, hogy bármit kell, én megteszek ezért, hogy minél több magyar ember jusson ki ide, mert hát Magyarországon lesz rendezve, akkor mégiscsak nekünk kéne többségbe lenni, mert annyira nem vagyunk kis ország. Nekem ez a legjobb időm, hát az eddigi 4 éves munkámmal annyira nem várhattam volna jobbat, tehát meg vagyok elégedve magammal teljes mértékben idénre, és úgy gondolom, hogy ez jövőre még sokkal jobb lesz. Tehát már az idei korosztályos mezőny meglepődött, hogy én ott voltam a dobogón. Nem vártak. És ez jó. Szüleid büszkék rád? Igen. Díjátadó hölgy megkérdezte, hogy mondjuk magyarul, hogy gratulálok. És a többieknek még gyorsan magyarul is gratulált. Gondolom, itt a rajtnál is hajszálon múlik, hogy jól rajtoljál, mert akkor kiesel, ugye? Igen, bár mondjuk vagy... 400-on ez nem számít olyan sokat. 400-nál még nincs az, hogy tizedre fontosan kell rajtolni. 100 méternél, meg 200-nál számít, 400-nál még annyira nem. Már itt látni, hogy azonnal a élmezőnybe kerül. Igen, mögöttem látható az a Chris Brazil, aki az előttem levő pályán indult az 5-ös pályáról. Hát ő volt a nagy ellenfél, de szerencsémre vagy pehére elég lassan kezdte, tehát már a kanyar végén előtte voltam, ami tulajdonképpen pályaelőnyből nem illik. Tehát ő előbbről volt, így nézzük a kanyart, és kanyar végére már előtte voltam, ez nem igazán illik. Viszont jobban bírta a végét, mint én. Dávid, versenyszerűen sportolsz, jut időd így a tanulásra? 17 éves vagy még csak, előtted a pályaválasztás. Mi leszel, ha nagy leszel? A pályaválasztás ez már szerencsére nincsen előttem, ugyanis azon kevés szerencsések közé tartozom, akik már tudják, mit szeretnének. Testnevelő, illetve atléta edző szeretnék lenni a jövőben. A tanulmányokról annyit, hogy ehhez már megvan egy emelt szintű testnevelés érettségi, és már valóban csak 1 éven van hátra a Budakeszi Prohászka-Tokár Katolikus Gimnáziumban. Az egész családod sportol. Lánytestvéred Zsófi röplabdázik, aki szintén a Prohászka Gimnázium tanulója. A fiútestvéred Benedek, aki idén érettségizett a Prohászkában, hobbiként félmaratont fut. Édesanyád Mónika 30 évet kosárlabdázott és 9 éve hobbi szinten fut. Édesapád László pedig futballozik, aki szintén hobbi szinten űzi ezt. És a helyi futóversenyeken mindig mindnyájan részt vesztek. Ebben a családban nem is vezethetett máshova az út, mint a sport irányába. Ez így van, valójában én elsős koromban kezdtem az atlétikát, ugye nem erre Klári néninél. Úgy kezdődött az egész, hogy a legjobb barátom, akit már óvoda óta ismerek, Cifra Domonkos, hát egyszer mondta, hogy ő jár, és elmentem megnézni, hogy mi is ez. Nekem nagyon tetszett, semmit nem tudtam még akkor az atlétikáról, tényleg semmit. Nagyon tetszett, és mondtam, hogy én is szeretnék járni. És hát ott csináltam 4 éven keresztül, több-kevesebb eredménnyel, igazából több, mert itt az érmeknek a nagy része az még
mondhatom, hogy az egyharmad része az akkori időkből lett szerezve. Utána iskolát váltottam, jött a prohászka, és nem volt lehetőségem folytatni ilyen hobbi szinten a futást, és nem is gondoltam akkor, hogy folytatni szeretném valójában. És 4 éve édesanyámék úgy gondolták, hogy már kicsit elég a hiperaktivitásomból, és kéne valamit sportolnom. Így egyik ismerősöm, Tóth Johanna, aki a Vasasba jár, említette, hogy ott van lehetőség atlétizálni közel, és édesapámmal lementünk, hogy megnézzük, és beszéltünk az edzővel. Majd elmentem egy edzésre, és az edzés végén az edzőm kezembe nyomott egy leigazolólapot, ezt visszahozni péntekre, csinálni egy sportorvosit, már megyünk szombaton versenyre. Így nagyon nem is volt kérdés, hogy mit fogok a továbbiakban csinálni. A korosztályodban ugye a világ legjobb eredményét már elérted. Ezek után mi lehet a következő kihívás? A következő kihívás tulajdonképpen a jövő évi Junior Európa bajnokság, ugyanis az ifjúsági korosztályt én most fejezem be, és korosztályt lépek. Nekem az az álmom a jövő évet tekintve, hogy oda kiussak. Nem lesz egyszerű, ugyanis még az időmön kell javítani, annyira nem is keveset. De én reménykedem, hogy ha egyéniben nem is, de legalább a 4x400-as váltóban ki fogok tudni jutni. Köszönöm szépen, nagyon fogunk neked szurkolni. Hajrá Dávid, hajrá Budakeszi, további sportsikereket! Köszönöm szépen!